Valahol itt, ebben a pezsgő, gyönyörűen fejlődő, szépülő városban, Budapesten, ahol több száz templomtorony tör az ég felé, ahol 300-nál több színház van, ahol romkocsmákban bulisztok a hétvégéken, ahol az 1989-es rendszerváltást követően újra legális életet él a szalézirend, ahol több mint 30 temető van. Nos, valahol itt, ezek egyikében fekszem én is. Vagy legalábbis a testem. A lelkem minden esetre békés, mert az atyához tért. Hogy földi maradványaimat hová temették, azt nem tudom pontosan. Egy jeltelen sírba kapartak el többet magammal 1953. június 8-án. Csak 1989-ben jegyezték fel a nevem egy emlékfalra. Itt van Ni. Kedves rendtársaim! Fájdalmas, de egyszer mint dicsőségtől eltelt szívvel tudatom, hogy örökfogadalmas rendtársunk Sándor István szalézi testvér hősies halált halt Budapesten 1953. június 8-án 39 éves korában, és szerzetes életének 13. esztendejében. Ma már szabadon kutatható, ami az 50-es években történt. Modern eszközök, technikák állnak rendelkezésetekre. Van mobil, iPod, internet. A világhálón tarthatjátok a kapcsolatot, ha távol kerültök a haveroktól, szeretteitektől. És az Istennel vajon hogyan? A digitális korszakban is meghalljátok az ő hívását? Én meghallottam 1936-ban. Persze mondjátok, akkor könnyű volt, nem volt akkor a zaj, elektroszmog. Don Bosco életén, hivatásán, életszentségén keresztül szólított meg. Nem tudtam szabadulni attól a módszertől, lelkiségtől, ahogy ő gondolkodott és bánta szegény és árba munkás fiatalokkal. Mit tudtok Don Bosco álmáról? Melyik álmára gondol, Sándor úr? Legyél alázatos, erős és álhatatos, mondta neki álmában egy asszony, aki ragyogott, mint a nap. Amikor 9 éves volt, akkor az melyik álma volt, tudjátok esetleg? Mezőn voltak, a fiúk verekedtek, és trágárkodtak, káromolták az Istent, és Don Bosco nagyon szereti az Istent, és ő ezt nem hagyta, ezért közéjük vetette És magát. akkor, amit majd látsz, hogy ami ezekkel a farkasokkal történik, akik bárányokká változnak, te is ezt fogod tenni a gyermekeimmel. Szerintem az volt a történetnek a lényege, hogy szelídséggel kell megnyerned őket, és nem erőszakkal. Én leszek a tanítómestered. A maga idejében mindent meg fogsz érteni. Ezért lettem én is farkasok pásztora. Jelentkeztem szalézi szerzetesnek. Tudjátok, kik voltak ezek a farkasok? Olyanok, mint ti. Bárányok, akik a szeretetlenségben, kapzsiságban, árvaságban vették magukra a farkasbőrt. Pásztor kellett nekik, aki nem ostorral, hanem szeretettel irányítja őket. Bocsánat, én azt olvastam, hogy vadállatok voltak ott, ugye, és egyszer csak eltűntek, igen, és bárányok lettek ott a helyükön. Azt, hogy mit várt a szűzanya Don Boscótól és követőitől, én tőlem is, azt én is csak később tudtam meg.
Okmány ellenőrzés. Igazolványt. Igazolványt. Igazolvány. Okmányokat. Neve? Sándor István. Nofene elvtárs. Hát itt az áll, hogy a maga neve Kis István. Itt pofáz nekem Sándor Istvánt akkor. Fogok is beszélni, csak nem magának, hanem ennek a csinos fiatal szépségnek, akinek tányi sapkája alól csodálatos arc sugárzik felén. Sándor, István, Jenő, esetleg Gyula, mivel kedveskedhetnék, hogy elnyerjem kis kegyeit? Mert ehhez én már nagyon kicsi vagyok. Hagyd most! Majd Szolnokon, még elkaphatod. Gyerünk tovább! Sokan vannak még oda át. A Jóisten kegyes és jámbor szülők hajlékában adta ajándékul ezt az új Tarzíciuszt. 1914. október 26-án Szolnok városában. Édesapja Kazán Kovács volt a Mávnál. Azon vasúti munkások közé tartozott, akik becsületes munkával és férfias vallásossággal ragaszkodtak hitükhöz és hazájukhoz. Édesanyja példásasszony volt. Gazdag erkölcsi és házi erényekben. Ide jártunk nem csak vasárnapi misére, hanem a hajnali rorátékra is. A második padban ültünk János és László öcsémmel, apám a szélén. Íme az Isten báránya, íme aki elveszi a világ bűneit, boldogok, akiket meghív asztalához Jézus az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyulsz a lelkem. Gyerekek, nekem mennem kell. Pista, vigyázz a fiúkra. Legyetek jók az iskolában. A Mávnál dolgozott, ezért a mise vége előtt le kellett lépnie, nehogy elkéssen. István a 4 elemi után elvégezte a polgárit és a vasipari technikumot is. Személyisége vidám, derűs volt. Szeretett focizni. Ha sokan voltak, inkább bíráskodott. Ifjúsági színi előadásokon vett részt, hogy szórakoztassa a többieket. Úgy, mint egykor Boszkó János. Eléggé lent van.
Nem baj. Nem merem elengedni. Mozgassuk magunk felé még. Igen. Még. Jó lesz. Még. Jó lesz. Még hadd menjen bátran. Igen, körülbelül jó. Ide jártam 20 évesen zsákolni. A Kárpátokból leérkező hajókból hordtuk ki az árut. Csak pár évig tartott ez a munka. A gép- és faipari szakiskola elvégzése után 1931-től 36-ig. Na lassan, lassan, lassan. Hát ez borzasztó. Hát ez hogy néz ki? Hányszor mondtam neked, hogy ne cipeld azokat a zsákokat? Egész nap dolgozol, minek dolgozol ennyit? Ha meg lehet élni így is, nem kell ennyi dolgozni. Most fájni fog. Nagyon csúnya sebet. Jaj, te kis drágám, mutass. Akkor utaztam fel Budapestre, hogy nyomdász lehessek. A Rákospalotai szaléziak nyomdájában tanulva dolgoztam. A szolnoki ferenceseken keresztül leveleztem le. Apám kezdetben nem igen örült, hogy szalézi akarok lenni, anyámnak meg nem akartam túl korai fájdalmat okozni azzal, hogy elmegyek. Na de mi volt az akkori lépésem ehhez a mostanihoz képest, amiért itt ülök a Tisza partján, és nem tudok anyám szemébe nézni? Ti még nem is tudjátok, hogy mi hozott vissza 1951-ben a szülővárosomba, az otthonomba. A búcsú. A kényszerű búcsú, mert előjáróim javaslatára disszidálni készültem. Forró lett talpam alatt a talaj. Nem követtem el semmilyen bűntényt, nem öltem, nem loptam. Hogy kerültem ebbe a helyzetbe? Hogyan váltam munkás fiatal létemre a néphatalom olyan veszélyes ellenségévé, hogy el kelljen hagyni az országot? Jól éreztem magam a szaléziaknál, megszerettem őket. Az a bizonyos szalézi értesítő óta vonzott a lelkiségük. Fiatalokkal kezdtem foglalkozni. Sokat olvastam, színjátszó csoportot alakítottam. Sándor úr! Mi van? Hajtson meg! Most nem érek rá. Szedj egy darmót, az majd meghajt. 25 évesen kértem felvételemet a szalézi rendbe. Mezőnyárádi novícius éveim után, mint kisegítő testvért soroztak be a hadseregbe. Híradós voltam. Morze tudásomnak később a börtönben is hasznát vettem. A fronttal egészen Németországig tolódtam. Ott estem hadifogságba. Kedves jó szüleim! Bocsánat, hogy ilyen soká válaszolok a legutóbb kapott levelükre. Azt hiszem, hogy postakésés lehetett, mert mihely megkaptam a levelet, azonnal válaszoltam, és szerény köszönetemet fejeztem ki. Máskülönben jól érzem magam. Elég szép város Szabadka. A magyarok nagy lelkesedéssel fogadnak. Mindenkit szeretettel üdvözlök. Mindenkit szeretettel üdvözlök. Kezüket csókolom. Pista. Szabadka. 1941. április 28. Hazajövetelemtől egészen a rend 1950-es feloszlatásáig a Clarisseumban voltam nyomdász, és a katolikus ifjú munkás szervezet tagjaként a fiatalokkal foglalkoztam. Jópásztorként maga köré gyűjtötte derék fiataljait, és ahogy lehetett, hol a szabad ég alatt, hol kitört ablakok mögött, megtartották a heti összejöveteleiket. Az új idők új problémákat vetettek fel, és új módszereket követeltek, de apostoli lelkületű testvérünk nem hátrált meg.
1946. július 24-én őszinte szalézi szívvel örökre Don Boscónak és az ő szalézi családjának kötelezte el magát. Levetette magáról a régi embert, és magára öltötte az újat. Krisztust öltötte magára Don Bosco stílusában, az ő életének példája nyomán. Várjál, figyelj! Mutasd! Mi ez? Csönd legyen! Mi van veled? Hagyják már abba! Csönd legyen már! Abba hagyni! Abba hagyni! Laudetur, Sándor úr. Sándor úr, mi lesz velünk? Hogy érti? Hát, hogy behívnak katonának, vagy valami ilyesmi. Az még nem a pokol. Ha a hited megtartod, találkozni fogunk, bármi történjék is. De az ávó is figyeltet. Na és, nem politizálunk. A lelki élet csak nem bűn. Sándor úr, mi lesz, ha szétkergetnek minket? Imádkozzunk. Uram Jézus, neked ajánlom a mai nap minden imádságát, munkáját, örömét, csalódását, szenvedését. Csalódását. Add meg nekem és minden munkás testvéremnek a kegyelmet, hogy úgy gondolkozzunk. Jöjjön el a te országod közénk, a házakba, gyárakba, családok. Ments meg minket a bajtól és a bűntől. Legyen kegyelmed azokkal, akik veszélyben forognak. A munkában meghaltak, békében nyugodjanak. Ámen. Jó éjszakát! Jó éjszakát, Sándor. Nem kellett sokáig várnunk. Az egyház üldözés bekövetkezett. Mindszenty József 1948. december 26-i letartóztatását követően a katolikus egyház rendkívül nehéz helyzetbe került. Előbb betiltották az egyesületeket, aztán 1950-ben feloszlatták a szerzetes rendeket. Több tízezren lettek egyik napról a másikra hajléktalan földönfutók. Siessetek, induljatok! A Don Bosco nyomda, mely inkább nyomdásziskola volt, mintsem üzleti vállalkozás, jó hírnevet szerzett vallásos kiadványaival. A kommunisták ezt az intézményt az elsők között vették célba. Mi vigyük, mint az ávó. Menteni kellett az ingóságokat. 1950. februárjában egy ilyen akción rajta kapták, és kénytelen volt visszavonulni a noviciátusba. A csoportjaimmal azért nem szakítottam meg a kapcsolatot. Többeket besoroztak az AVH kötelékébe, de ők is, ha kimenőt kaptak, továbbra is részt vettek programjainkon. Nem is lett volna semmi baj, ha egy akciónk nem hívja fel a hatóság figyelmét. És így befelé fordulsz, papbácsi felé, igen, lelépsz, és térdet hajtasz mögötte. Így van, és most te most mit csinálsz? Ügyes voltál. Szerinted ez szép dolog, amit most csináltál? 51 telén történt. Nem volt jó dolog. Én a Clarisseum sekrestjése voltam. Itt szoktunk összejönni. Amikor is néhány feldúlt fiatal érkezett. Sándor úr! Itt a Sándor úr! Az előbb az átlagoson sétáltunk, és nyílt egy új kocsma. És az a neve, hogy Pokolcsárda. És
Az van kiírva, hogy lépjen be a pokolba. Na, ez felháborító, szóval le kéne szedni onnan azt a cégért, és összetörni. Ne. Csak fessük le szurokkal. Oké, ezt nem tudják. Azt hiszik, hogy bármit megcsinálnak velünk. Srácok, ebből bajotok lesz. Én elmegyek, ki jön velem? Én megyek. Oké, nem baj. Nyugodjatok meg, légy szíves. Én nem szeretném, hogy oda menjetek. Erőszak csak erőszak. Ott szűk. Jól van. Megegyeztek abban, hogy napokig nem találkoznak, amíg elcsitul a Barney. Itt a klarinál. Gyere a nyakamba. Nyomd rá egy kicsit jobban. Na. A nőcet is nyomom. Oké. Szóval az ördög pofáját gyorsan. Ja, jó. A betűt húzd még meg gyorsan. Hogy haladtok? A tulaj másnap felháborodva hívta az AVH-t. A kutyájuk a szagot követve a Clarisseumhoz vezette a nyomozókat. Okó. Keresd. Minket persze nem találtak ott. A konspirációba sajnos hiba csúszott, mert Hajnit, Zana Albert menyasszonyát elfelejtették értesíteni. Álljon meg! Államvédelmi hatóság. Velünk jön. Mi? De nem csináltam semmit. Kik voltak, akik szurokkal festették le a pokolcsárdát? Nem tudom. Nem voltam ott. És kivel akartál találkozni a plébánián? Senkivel. Szeretnéd, hogy újra megverjenek? A vőlegényemmel. Hogy hívják? Hogy hívják? Albert. Milyen Albert? Milyen Albert? Zana Albert. Zana Albert. Volt ott még valaki? Nem tudom, nem tudok senkiről. Honnan tudod, hogy a vőlegényed ott volt? Mondta. Kik járnak a plébániára? Neveket akarok! Ki volt még ott? Kicsoda? Sándor István. Sándor István. A kínzások hatására megtudták tőle, hogy a tiltó rendelet ellenére továbbra is foglalkozom a minisztránsokkal, a munkás fiatalok. Írok ajánlólevelet. Károly atya ellát hamis iratokkal. Készít rólad egy igazolványképet. De László atya, mi lesz a fiúkkal? Most akarjuk bemutatni az új színdarabot. István, kapsz egy álbajuszt. És új nevet. Legalább a szüleimtől hadd búcsúzzam el. Meg van még pár személyes holmim is Szolnokon. István, kimész, és megvárod, amíg ez a téboly elmúlik. Ekkoriban már álnevet használtam, mint ti a blogokban, kommentekben. Kis István néven dolgoztam a Persil gyárban. Ezt az információt is kiszedték szegény lányból. Jó akaróim értesítettek, hogy veszélyben vagyok. Az ávó mindent tud rólam. Ádám László tartományfőnök radikálisan lépett. Akkor még nem gondoltam arra, milyen veszélynek teszem ki őket is.
Így kerültem ide, azzal az elhatározással, hogy elhagyom az országot, a fiúkat, a családom. Uram Jézus, segíts meg a te ártatlan, nem, a legkisebb szolgádat, hogy jó döntést hozzon. Köszönöm szépen. Itthon édesanyámon kívül mindenki tudott szándékomról. Ő azt hitte, hogy csak pár nélkülözhetetlen holmiért jöttem haza. Ez volt az a füzet, aminek hatására Don Bosco tanításait olvasva fiatalokkal kezdtem foglalkozni. Döntöttem. Nem mehetek el. Nem hagyhatom itt őket. Én nem tudnék valahol ott, Itáliában mit csinálni. Én itt vagyok ezeknek a srácoknak, a Sándor úr. Jóisten vigyázzon rád. És ezt neked adom. Köszönöm. Mondja, kedves elvtársnő, illetve kollega, ha én egy komámnak szeretnék lakitelek felé egy jegyet Kiskegyettől, kapok-e árengedményt? Na, ne bolondozzon maga nagy marha. Adjon 4 forintot, aztán tűnés a 3. vágányhoz, mert azonnal indul a vonata. Visszamentem Pestre a farkasaimhoz, a sakálok közé. Ekkorra már napirenden voltak a letartóztatások. A főegyházmegye élére kinevezett Meszlényi Zoltánt 1950. június 28-án fogták el és Recskre, a magyar gulágra vitték. Szalézi testvéreim is illegalitásban végzik munkájukat, még le nem tartóztatják őket. Ismeri Kis Istvánt? Sok Kis Istvánt ismerek. Vagy talán Sándor Istvánt ismeri? Hogy jutott hamis keresztlevélhez meg igazolványokhoz? Nem tudom. Azt azonban tudom, hogy sok üldözöttet megmentett. Velünk együtt. A nyilas időben. Elakadt a szőnyegbe. Igen. Na. És itt biztonságos lesz? Igen. Az lesz ott a te ágyad. Én Daniel Tibor szalézi kispaphoz költöztem. Itt nyugodtan intéztem csoportjaim ügyeit, szerveztem a találkozókat, kirándulásokat. Szinte ki sem mozdultam búvóhelyemről. Hogy hogyan tartottam a kapcsolatot a srácokkal? Hát, nem SMS-sel vagy e-mailen. Leveleztünk. Tibor postaforgalma jelentősen megnőtt. A házmester feleségének fel is tűnt, hogy mennyi levelet hoz a postás. A kedves Erzsike néni nagyon kíváncsi asszony volt. Daniel. Jobban el van ragasztva, mint a többi. Tényleg naponta 5-6 levelet? 5-6 levelet most képzeld. Néha 10 is. Gyanús. Példás házasságban élt ávós férjével, nem voltak titkaik egymás előtt. Megmutatta neki a felbontott, nekem címzett leveleket, aki kötelességtudóan jelentette feletteseinek. Így rövid idő alatt lebuktam.
Tessék, nyomozó elvtárs. Elvtársak, ez a szobája. Jó estét! Tibor nem csak ezt az egyet kapta. Az Andrássy út 60-ban szétverték a lépét, máját, végül, mivel semmilyen szervezkedést nem tudtak rábizonyítani, hazaengedték az összevert fiút. Édesanyja karjaiban halt meg. 1952. július 28-a. Utoljára láttam Isten szabadegét. Kis István, igazolja magát! Vagy Sándor István? Az AVH vallatói kezébe kerültem, mint annyi pap és szerzetes társam, ahogy Ádám László tartományfőnököm is. Az egyház elleni totális kommunista támadás célpontjai a vezetők voltak. A koncepciós perek feladata az volt, hogy bebizonyítsák, a szerzetes rendek és tagjaik célja a népi demokrácia megdöntése. Én ebben kishal voltam. Azért vettek komolyan, mert a csoportjaimban besorozott AVH-s munkás fiatalok is voltak. Rejtőzködő életében is folytatta ifjúsági apostolkodását, anélkül, hogy a legcsekélyebb mértékben is belekeveredett volna a politikába. Havonta szentségimádásokat, vasárnapi és ünnepnapi zarándoklatokat és alkalmi találkozókat szervezett. Ez az életforma a Golgothához vezetett. Zárka fel! Sándor őrizetes, kihallgatásra! Na és mit csinál egy sekrest is? Előkészíti a misét. És kik járnak oda? Rágyújt? Nem emlékszem. Nem kireköszön. Nem vágyom. Felezzük az emlékeit. Kihallgatásról kihallgatásra mentem. Teltek a napok, a hetek. Hol agyba főbe vertek, hol kedélyesen társalogtak, mintha egy kávéházban lennénk. Zárd fel! Kihallgatásra. A legrosszabb az volt, hogy sosem tudtam előre, mi következik. Mint az illegális, klerikális szervezkedés vezetőjének. Nem említette véletlenül az államvédelmi hatóságnál végzett feladatát? 51. február második felében vonultam háttérbe. 51. február második felében vonultam illegalitásba. Előtte Zana beszélt arról, hogy vezető párt és
kormányfunkcionáriusok lakásai előtt teljesít szolgálatot, akkor én megkérdeztem tőle, hogy miért kell ezeket a vezetőket őrizni. Azt válaszolta, hogy féltik az életüket, és nem bíznak senkiben azért. És Zana milyen gyakorlati feladatot látott el az ellenséges, illetve ingadozó elemek meggyőzésére a maga számára? Nem emlékszem, hogy erről beszélt volna. Válaszát nem fogadom el. Hazudik! Na? Felismeri? A másodfokú tárgyalásra 1953. május 23-án került sor. A vád a népi demokrácia elleni szervezkedés és hűtlenség volt. Az ellenem felhozott vádak, fegyveres szervezkedés, felbujtás államtitkok megszerzésére, a demokratikus néphatalom megbuktatása, valutaüzérkedés. 184 óra 43 perc kihallgatás után hozták meg az ítéletet. A katonai felsőbíróság Zana Albert elsőrendű vádlottat kötél általi halálra, Farkas Ferenc másodrendű vádlottat kötél általi halálra, Ari László harmadrendű vádlottat 14 évi szabadságvesztésre, Sándor István negyedrendű vádlottat kötél általi halálra ítéli. Velem tehettek, amit akartok, de Krisztus fog győzni, ti pedig elvesztek. Sok víz lefolyt a Dunán. Cellatársai, akik együtt töltötték vele az utolsó hónapokat, úgy emlékeznek rá, mint egy szentre. Az isteni megváltó útját követve fölemeltetett a földről. Az utolsó imádság nem halt el az ajkán, hanem kezében a vértanúk pálmájával folytatja értünk a mindenható előtt.